Lord, guard and guide the ones who fly through the great space. Engedd be őket, Péter, mert nagyon fáradtak. Adj nekik heverőt, hol angyalok alszanak. Hagyd, hogy éppen ébredjenek új hajnalokra, nappal, s ne háborúval, s békéjük legyen mély. Emlékezz, hol nyugszanak a megtört testek, és adj nekik sok mindent, amit szeretnek, hagyd, hogy zajongjanak. Isten a megmondhatója, milyen fiatalon haltak meg. Ne aranyhárfát, swing zenekarokat adj nekik, hisz ők még fiúk. Hagyd őket szeretni, Péter, nem volt rá idejük. Lányokat, édeseket, mint a mezei szél, omlóhajjal. Legyenek fáik, madárdal, megmászható dombok, a nyár és az érett körte íze. Mondd meg nekik, mennyire hiányoznak. Mondd, hogy ne féljenek, minden rendben lesz velünk idelent. Az Egyesült Államok sokáig abban a hitben élt, hogy a két hatalmas óceán áthatolhatatlan páncélként védi a kontinenst. Miközben Európát elnyelte a háború, az amerikaiak többsége a béke és az elszigeteltség naivitásával szemlélte az eseményeket. Úgy hitték, a régi világháborúja sosem érhet el az új világig. Aztán eljött 1941. decembere, és ez a hiszékeny, ringató álom 4 rövid nap alatt brutális kegyetlenséggel szertefoszlott. December 7-én a japán birodalmi flotta lángba borította Pearl Harbort. Másnap az elnök a gyalázat napjaként bevonuló beszédében hadat üzent Japánnak. Néhány nappal később, december 11-én pedig a náci Németország is hadat üzent az Egyesült Államoknak. A háború hirtelen nem csak bekopogott az ajtón, keresztül rúgta azt. Kéretlen, erőszakos vendégként bejött minden amerikai nappaliába, leült a legkényelmesebb fotelbe, és sáros, véres csizmáját feltette a mahagóni dohányzóasztalra. A biztonság illúziójának örökre vége lett, az alvó amerikai oroszlán felébredt. Fiatalok milliói indultak el a toborzó irodák felé. 19-20 éves, pelyhes állú srácok, akik egy héttel korábban még az iskolapadban ültek, hogy a családi farmon dolgoztak. Ott hagytak mindent, hogy akár a földön, akár a vízen, akár odafent a levegőben védjék meg a családjaikat, az otthonaikat és a szabadságukat. Egy hosszú, borzalmakkal teli út várt rájuk, még nem tudták, milyen pokol rabolja majd el életüket a felhők felett. De készen álltak. Megszakítjuk műsorunkat, hogy rendkívüli híreket közöljünk. Japán légitámadást intézett a Hawaii Pearl Harbor ellen. Roosevelt elnök itt most jelentette be, hogy a támadás Oahu főszigetének valamennyi haditengerészeti és katonai létesítményét érintette. Kapcsoljuk Washingtont. A részletek még nem ismertek, néhány percen belül várhatóak. ...1941. decembere. A csendes óceán felett felkelő nap lángba borította a világot. Pearl Harbor füstje még el sem oszlott a roncsok felett, amikor Washingtonban, a Fehérház ovális irodájában már megszületett a döntés, amely a következő 4 évben milliók sorsát pecsételte meg. Bár Japán támadott, Roosevelt elnök és tanácsadói a térképre nézve kimondták a stratégiai alapelvet: Germany first, Németország az első. Az Egyesült Államok, az alvó óriás felébredt és dühös volt. Az elnök olyan ipari mozgósítást parancsolt, amilyet a történelem még nem látott. Évi 50 000 repülőgép legyártási kapacitás megszervezését tűzte ki célul. A mérnökök hitetlenkedve rázták a fejüket, de a parancs kiadatott.
A hátország mozgásba lendült, és az autógumiszagú detroiti gyárakban a szerelőszallagok átálltak a háborúra. A győzelemhez azonban nem csak vadászgépek kellettek, hanem egy olyan fegyver, amely képes a háborút az ellenség küszöbére vinni. Az Air War Planning Division szervezet, amely a hosszú távú háborús tervek elkészítését volt hivatott elkészíteni, kiadta a 2-es számú tervét, amely könyörtelen matematikája kimondta, a tengelyhatalmak iparának szétzúzásához 7000 nehézbombázóra van szükség. Így született meg a B-24 Liberator. A Ford Motor Company által épített villóuráni gyárkomplexum, amely akkora volt, hogy saját időjárása volt a csarnokon belül, ontani kezdte a gépeket. A B-24-es nem volt olyan kecses, mint a B-17-es repülőerőd. A pilóták egymás között repülő teherautónak, vagy gúnyosan terhes tehénnek hívták a hasas törzse miatt. De volt egy titka. A Davis szárny, amely gyorsabbá tette és nagyobb hatótávolságot biztosított neki, mint bármelyik vetétársának. 1943-ra azonban a légiháború válságba jutott. A 8. légihadsereg Angliából indított nappali támadásai véres falba ütköztek. A Luftwaffe vadászai és a légvédelmi tüzérség mészárszéket rendeztek az égen Schweinfurt és Regensburg felett. A bombázók tucatjával hullottak alá, a veszteségek elviselhetetlenné váltak. A szövetséges parancsnokoknak be kellett látniuk a keserű igazságot. A ködös Angliából nem érik el hatékonyan a birodalom puha altestét. A német ipar délkeletre költözött a szövetségesek hatótávolságán kívülre, Bécsbe, a Balkánra és a Kárpát-medencébe. Új bázisok kellettek közelebb az ellenség szívéhez. A tekintetek délre fordultak. A fókusz Észak-Afrikára és a Földközi-tengerre terelődött. Itt a sivatagi hadjáratban mutatkozott meg először az amerikai légierő nyers ereje. A 12. légihadsereg B-24-esei a gyakran sivatagi rózsaszínre festett Pink Ladyk könyörtelenül pusztították Rommel utánpótlását. Bizerte, Tunis, Sousse és Tripoli kikötőit a földdel tették egyenlővé. Ezek a bombázók nem csak célpontokat semmisítettek meg, hanem utat nyitottak a szövetségeseknek Európa felé. Itt edződtek azok a parancsnokok, mint Kenneth A. Cole és William Kiefer, akik később a 455-ösöket vezették. Megtanulták, a sivatagban a por az úr, a levegőben pedig a fegyelem a túlélés záloga. Aztán jött a nagy kísérlet. Pantelleria. Ez a kis sziget Tunézia és Szicília között egy elsüllyeszthetetlen repülőgép anyahajóként állta el a szövetségesek útját. A parancsnokság úgy döntött, hogy partra szállás nélkül kizárólag a levegőből kényszerítik térdre az erődöt. A bombázók éjjel-nappal szórták a szigetet, elvágva minden vízi utánpótlást. A pokoli robaj és az elszigeteltség megtörte a védőket. A helyőrség megadta magát, mielőtt egyetlen szövetséges bakancsa partra lépett volna. Ez volt a történelem első győzelme, amelyet kizárólag a légierő vívott ki. A stratégák elégedetten bólintottak. A módszer működik. De a valódi próbatétel csak ezután következett. Szicília. 1943. júliusában megindult az Operation Husky, az európai erőd ostroma. Eisenhower tábornok tudta, hogy ez a sziget az ugródeszka Olaszország felé. A 9. és 12. légihadsereg B-24-esei, a leendő 15. légihadsereg előfutárai hetekig puhították a célpontokat. Palermót és Messinát bombázták, hogy elvágják a német utánpótlást a szoroson keresztül. Itt a forró mediterrán égbolton bizonyosodott be, hogy a liberátorok képesek megtörni a tengelyhatalmak ellenállását és megnyitni az utat a kontinens felé. Szicília elfoglalása nélkül a stratégiai bombázók sosem érhették volna el Bécset. 1943. szeptemberében a szövetségesek átlépték a Rubikont. Megindult a 3 szúrás hadművelet az olasz csizma ellen. A brit 8. hadsereg átkelt a Messinai szoroson a csizma orrába, és partra szállt Tarantónál a csizma sarkában.
de a főcsapást Salernónál mérték, ahol a német ellenállás olyan heves volt, hogy az amerikai 5. hadsereget majdnem a tengerbe szorították. A légierő támogatása kritikus volt a hídfő megtartásához. A véres harcok árán azonban sikerült, a szövetségesek megvetették a lábukat a kontinensen, és a britek elfoglalták a stratégiai jelentőségű Foggia síkságot. Foggia elfoglalása mindent megváltoztatott. A hatalmas, sík terület ideális volt repülőtereknek. 1943. november 1-én megszületett a 15. stratégiai légihadsereg. A cél már nem csak a frontvonal támogatása volt, hanem a stratégiai bombázás. A parancs, amelyet Hap Arnold tábornok küldött, rövid és brutális volt. Pusztítsátok el a német légierőt, bárhol is találjátok őket. A levegőben, a földön és a gyárakban. A döntés megszületett. Az új bombázó csoportok, köztük a 455-ösök nem Angliába, hanem Olaszországba, a Foggia síkság sorába mennek. De a technika és a stratégia önmagában csak papír és fém. Kellettek emberek is, akik életre keltik. Fiatal tanárok, farmerek, diákok és gyári munkások ezrei áramlottak a toborzó irodákba. 1943. június 1-én a poros új-mexikói sivatagban, Clovisban egy írógép kattogása közepette hivatalosan is megalakult a 455. bombázócsoport. A parancsnok Kenneth A. Cool alezredes nem volt kezdő. Ő már látta a háborút. A 93. bombázócsoporttal megjárta Angliát és Észak-Afrikát. Szigorú, távolságtartó profi volt, akinek a beceneve, Cool, nem csak a nevéből, hanem jéghideg természetéből is eredt. A 455. csoport útja az Egyesült Államokon keresztül vezetett egyre közelebb a háborúhoz. A clovisi aktiválás után a csoport először Orlandóba települt át a taktikai iskolára, majd onnan a sivatagos Alamogordóba, végül északra a fagyos Salt Lake Citybe vezetett az út, ahol a földi személyzetet töltötték fel. Orlandóban a sivatagi szárazságot a füllett trópusi hőség váltotta fel. Robert Black emlékei szerint a szúnyogok akkorák voltak, hogy képesek voltak átrágni magukat a dróthálón is. Itt szimulált bevetéseket repültek Miami és New Orleans felett, mielőtt folytatták volna útjukat a háború poklába. Aztán vissza a sivatagba. Alamogordo, Új-Mexikó. A Boondocks, vagyis a vadon az Isten háta mögötti vidék. A sivatagi homok mindenhová bejutott. A motorok finom mechanikájába, az ételbe, a ruhák redőibe. A szerelők ét-nappallá téve dolgoztak a porban. Itt kezdett kialakulni a testvériség, a Band of Brothers érzés, a közös nyomorúság kovácsolta egység összefogó ereje. A legénység egy bombázón 10 főből állt, 4 tiszt és 6 tiszthelyettes. Egy furcsa, kényszerű család, akiket összezártak egy alumíniumcsőbe, és akiknek meg kellett tanulniuk, az életük a másik kezében van. A lövészek kiképzése Fort Myersben brutális volt. A 0,50-es kaliberű Browning géppuska lett a legjobb barátjuk. A kiképzők bekötötték a szemüket, és úgy kellett szétszerelniük és összerakniuk a fegyvert időre. Ha a sötétben, -40 fokban elakad a fegyvered, nem lesz időd lámpát kapcsolni, üvöltötték az őrmesterek. Mozgó teherautókról lőttek agyaggalambokra, hogy megtanulják a célkövetést és az elétartást, ami a 400 km/h-val száguldó vadászgépek ellen elengedhetetlen volt. Októberben a csoport megérkezett Langley Fieldre, Virginiába. Ez volt a fő próba helyszíne. Itt kapták meg végre a saját harcra kész gépeiket, a vadonatúj B-24H modelleket. Ezeknek az orrában már ott volt az Emerson torony, a motoros áll, amely védelmet nyújtott a német vadászok kedvelt, szemből jövő támadásaival szemben. A legénység úgy nézett ezekre a gépekre, mint a megváltókra. Elkezdődött a nose art korszaka. A fiúk festéket ragadtak és a gépek orrára festették vágyaikat, általában hiányos öltözetű hölgyeket és félelmeiket. De a kiképzés áldozatokat is követelt. Langley Fielden a 741. század legénysége tanúja volt egy olyan eseménynek, ami örökre beléjük égett.
Egy P-47 Thunderbolt vadászpilóta, aki a bombázók kísérését gyakorolta, leszálláskor elfelejtette kiengedni a futóművet. A gép hatalmas csattanással szikraesőt húzva haslaszállt a betonon. A gép megállt, nem gyulladt ki. De a pilóta nem szállt ki. Percekig ült mozdulatlanul a fülkében, nem a sérülés, hanem a szégyen bénította meg. Nem mert a társai szemébe nézni a kezdő, amatőr hiba után. A lecke egyértelmű volt. A repülésben a legkisebb hiba is a becsületbe vagy az életbe kerül. A feszültséget a humor oldotta. A 741. század egyik gépére a legénység egy önironikus rajzot festett. Egy rozoga, széteső félben lévő autót, egy rattle-trapet, amelyből menet közben hullanak ki az alkatrészek. Ez tökéletesen kifejezte a B-24-essel kapcsolatos vegyes érzelmeiket. Szerették a tűzerejét és a teherbírását, de ismerték minden zörgését, nehézkességét és hibáját. Ez nem egy elegáns B-17-es volt, a dicsőség fiai gépe, hanem egy igásló, amit ütni-vágni kellett, hogy repüljön. A felkészülés során a legapróbb részletekre is figyelni kellett. Dr. Schucknecht százados, a csapatorvos előrelátóan gondolkodott. Tudta, hogy a háborús övezetben a járványok és a higiénia hiánya legalább akkora veszélyt jelentenek, mint a nácik. Még Langleyben megterveztetett és legyártatott egy speciális, előregyártott latrina rendszert. Ezeket a budi elemeket becsomagolták, és mint kiemelt fontosságú hadianyagot feltették a hajókra. Később az olasz sárban ezek a szúnyoghálós építmények jelentették a civilizáció egyetlen bástyáját. 1943. decembere. Eljött a Preparation for Overseas Movement, vagyis a tengeren túlra áthelyezésre felkészülés ideje. A csoport ketté szakadt. A földi lépcső, vagyis a szerelők, szakácsok, írnokok vonatra szálltak Newport News felé, hogy hajóval keljenek át az óceánon. Ők a lassú, kényelmetlen utat választották a Liberty hajó gyomrában, kitéve a tengeralattjáróknak. A légi lépcső, a pilóták és a hajózók a New York-i Mitchell Fieldre repültek, hogy a saját szárnyaikon tegyék meg a nagy utat a pokorba. Mitchell Field, New York. A dermesztő decemberi szélben a gépeket felkészítették a nagyugrásra. A bombaterekből kivették a bombazárakat, és a helyükre egy hatalmas 400 gallonos póttartályt szereltek a bombaajtók fölé. Minden négyzetcentimétert kihasználtak. A törzsbe rétegelt lemezből ácsoltak tárolókat a személyes holmiknak. A B-24-esek, ezek a harci gépek most túlsúlyos teherhordókká váltak, minden gram felesleggel küzdve. A legénység itt kapta meg a nyári felszerelést is, miközben odakint hóvihar tombolt. A felszerelés kiosztásakor gondoskodott a hadsereg a biztonságról is, bár nem úgy, ahogy a katonák várták. Minden gép kapott egy 15x15 hüvelykes kartondobozt, tele papírcsomagolású óvszerrel. A hivatalos szabályzat szerint ezeket víztartálynak szánták kényszerleszállás esetére, mivel felfújva több litert bírtak tárolni. A leleményes amerikai katonák azonban hamar rájöttek a gyakorlati hasznukra. A gumik tökéletesek voltak arra, hogy a 45-ös pisztolyokat, az órákat és a pénztárcákat vízhatlanul tartsák a párás trópusokon. Így indultak hát a háborúba, óvszerbe csomagolt fegyverekkel. A gépek annyira túl voltak terhelve a 14 emberrel, amely a gép legénységéből és az áttelepüléshez nélkülözhetetlen földi személyzetből állt, illetve a póttartályokkal, hogy a pilóták aggódtak a felszállás miatt. Kidolgoztak egy egyszerű, de hatásos tesztet, a súly és egyensúly próbát. Gurulás közben a pilóta hirtelen rálépett a fékre. Ha az orrfutó a betonon maradt a megállás után, akkor mehettek. Ha az orra levegőbe emelkedett a farok nehézségtől, akkor pakolni kellett. Ez volt a tudomány a Mitchell Fieldi betonon. Az útvonal délnek vezetett. Elhagyták a fagyos New Yorkot és Florida felé vették az irányt. James Smith másodpilóta naplója szerint a hangulat a gépeken a félelem és az izgalom keveréke volt. Sokan most jártak először külföldön, sőt, sokan most látták először az óceánt.
A Karib-tenger felett Trinidad felé repülve történt az első ijesztő incidens, ami majdnem katasztrófához vezetett. Jim Smith gépén a másodpilóta át akarta szivattyúzni az üzemanyagot a szárnyvégi, úgynevezett Tokió tartályokból. Egy rossz kapcsolás miatt azonban mind a 4 motor hirtelen felpörgött és rángatni kezdett. A pilóta fülkében pánik tört ki. Smith később így írt erről: soha annyi tágra nyílt, rémült szemet nem láttam még egy helyen. Azt hitték, vége, még mielőtt a háború elkezdődött volna. Végül rájöttek a hibára, és a motorok megnyugodtak, de a szívverésük még sokáig nem lassult. Dél-Amerika, Belem, Brazília. A leszállópályát a dzsungelből vágták ki. A gépek szakadó trópusi esőben érkeztek. A víz ömlött be a gépek illesztéseinél, eláztatva a felszerelést és a térképeket. Jim Smith megjegyezte, úgy tűnt, a Ford gyárban spóroltak a tömítőanyaggal. A pára, a penész és a rothadó növényzet szaga azonnal átjárta a gépeket, ami éles kontrasztban állt a New York-i hideggel. A háború egyelőre csak a természettel való küzdelmet jelentette. Natal és Fortaleza. Itt torlódtak fel a gépek az atlanti átkelés előtt. A helyi piacon a legénység felfedezte a brazil divatot, a szúnyogcsizmát, vagyis a moszkító búcokat. Ezek sárgás-narancssárga, puha bőrből készült csizmák voltak. Mindenki vett egyet, mert azt hitték, ez a menő pilóta viselet, és megvédi őket a rovaroktól. Később az olasz sárban kiderült, a csizmabőre papírvékony, és a sárban semmit sem ér. De akkor még büszkén viselték őket az egyenruha mellé, mint a harcedzett veteránok. A fiatal katonákban buzgott a tesztoszteron. Robert Black Fortalezában sétálva lelőtt egy hatalmas leguánt a szolgálati 45-ösével, csak a móka kedvéért. A lövöldözésre összefutó helyiek nem ijedtek meg, sőt, boldogan elvitték az állatot vacsorára. A háború itt a brazil tengerparton még csak egy egzotikus vadnyugati kalandnak tűnt a 20 éves amerikaiak számára. De az óceán nem volt játék. Az átkerés Dakarba 10-12 órát vett igénybe, nagyrészt éjszaka rádiócsendben. A navigátoroknak csak a csillagok maradtak. Félúton találkoztak az intertrópusi fronttal. Fekete felhőfal, villámlás és brutális turbulencia. Black gépe, a Leakin Deacon több ezer lábat zuhant a viharban, mire a pilóták visszanyerték az uralmat. Smith gépén a műhorizont felmondta a szolgálatot. Itt érezték meg először, milyen kicsik és sebezhetőek a természettel szemben a hatalmas gépeikben. Érkezés Dakarba, Szenegálba. A forróság elviselhetetlen volt. A gépeket szenegáli gyarmati katonák őrizték, vörös fez sapkában, rövid nadrágban és mezítláb. De a fegyelmük tökéletes volt. Olyan feszesen és büszkén tisztelektek a gépeknek és a tiszteknek, hogy a pilóták szórakozásból újra és újra elsétáltak előttük, csak hogy lássák a tisztelgést. Ez a furcsa, gyarmati világ teljesen idegen volt az ohiói és texasi fiúknak. A tragédia itt csapott le először, még a harc előtt. 1944. január 6-án Branson hadnagy gépe felszállás közben visszasüllyedt a kifutópályára. A légcsavarok a földbe csapódtak, a gép felborulva kigyulladt. 2 ember benne égett a roncsban. Ők voltak a csoport első halottai. A füstoszlopot mindenki látta a reptérről. A csend, ami a robbanást követte, figyelmeztetés volt. A B-24-es nem bocsátja meg a hibákat, még békeidőben sem. Miközben a 455-ösök a sivatag felett repültek, a háború Európában nem árt meg. A 15. légihadsereg már működött, november óta bombázták a Ploesti melletti vasúti csomópontokat és az olaszországi célpontokat. De a veszteségek miatt égető szükség volt az erősítésre. A parancsnokság sürgette Cool ezredes csoportjának érkezését. Marrakes, Marokkó. A sivatag széle. Itt ragadt Robert Black kis legénysége egy banális adminisztrációs hiba miatt. Az ügyeletes tiszt elfelejtette ébreszteni őket, a formáció elment nélkülük. A táborparancsnok büntetésből szökésben lévőknek nyilvánította őket. Napokig rozsdás német szöges dróttekercseket kellett kibogozniuk a tűző napon, míg Cool ezredes vissza nem telefonált Tunéziából, hogy engedjék el az embereit, mert szüksége van rájuk. Januárra a csoport Tunéziában, Djedeidában gyűlt össze. A látvány lehangoló volt, sártenger és hideg szél.
Olaszország még nem állt készen a fogadásukra. A németek 1943. decemberében egy meglepetésszerű légitámadásban lebombázták a Bari kikötőt, és elsüllyesztették azt a hajót, ami a San Giovanni repülőtér kifutópályájához szükséges perforált acélszőnyeget szállította. Így maradt a kényszerű várakozás Észak-Afrikában, a volt német repülőtéren, a sivatagi hadjárat romjai között. A körülmények spártaiak voltak. A sátrakban farkasordító hideg volt éjszaka. A leleményes katonák a repülőtér szélén futó, elhagyott üzemanyagvezetékekből loptak csöveket, hogy kéményt csináljanak a kályháikhoz. A füstös sátrakban a kártyapartik és a rémtörténetek tartották a lelket az emberekben. Mindenki tudta, hogy ez csak az átmeneti állomás, a pokol felé. A tisztek, köztük Kuhl ezredes és Kiefer őrnagy egy közeli romos parasztházban szállásolták el magukat, remélve, hogy ott melegebb lesz. A házban a repülőmérnökök is laktak. Mivel az épület száraz volt, a robbanó anyagkészletüket, rudakba szerelt dinamitot a kandalló párkányán tárolták, közvetlenül a tűz felett, hogy szárazon tartsák. A bombázó parancsnokok, akik tonnányi bombákkal repültek, idegesen figyelték, ahogy a vacsorájuk mellett a dinamit melegszik a tűzhely felett. A Dzedeidai sárban a balesetek folytatódtak. A 740. század egyik gépe felszálláskor átfordult és összetört. Az ok banális és tragikus volt, a kormányzárat rögzítő bőrszíj az esőben összement és megfeszült, így a pilóta a kritikus pillanatban nem tudta kioldani a kormányt. Újabb intőjel volt ez mindenki számára. A legapróbb hiba, egy nedves bőrszíj is végzetes lehet a repülésben. Közben a legénység üzletelt. A sivár káfejadagokat, amely konzervhús és keksz volt, próbálták feldobni. Az arabokktól friss tojást, kenyeret és bort cseréltek amerikai cigarettáért és ruhákért. Megtanulták a túlélés ősi törvényét. Ha a hadsereg nem ad normális ellátmányt, szerez magadnak. A piacozás és az alkudozás a mindennapok része lett a várakozás alatt, és sokan meglepő tehetséget mutattak a kereskedelemben. Miközben a 455-ösök a sárban várakoztak, Olaszországban elakadt a front. A szövetségesek partra szálltak Anziónál, de a németek körbezárták őket. Az olasz csizma felszabadítása véres állóháborúvá változott a hegyek között. A Monte Cassinói apátság árnyékában mindkét fél beásta magát. Szükség volt a légi erőre, hogy megtörjék az ellenállást. A parancs megérkezett. A 455-ösöknek indulniuk kell Olaszországba, kész a pálya, vagy sem. Január végére megjött a parancs, indulás. A gépeket telepakolták fával, kályhákkal, sátrakkal, mindennel, ami mozdítható volt. Tudták, hogy ahová mennek, ott a pusztuláson kívül nincs semmi. A B-24-esek, mint túlterhelt összvérek negyedszerre is a levegőbe emelkedtek, hogy átrepüljék a Földközi-tenger Szicília érintésével. A tenger felett, Szicília partjainál már érezték a háború közelségét. A rádióban német zavarójelek és propaganda szólt, de a cél már látszott, az olasz csizma sarkantyúja, a Foggia síkság. A 455. bombázó csoport megérkezett a hadszíntérre. A kaland véget ért, a háború elkezdődött. A gépek alatt elterülő táj már nem békés volt, hanem kráterekkel szabdalt, sebzett föld. Foggia, 1944. februárja. A magasból a síkság egyetlen hatalmas, összefüggő repülőtérnek tűnt. 21 bombázó csoport zsúfolódott össze ezen a kis területen. De amikor a 455-ösök gépei leszálltak San Giovanniban, nem betont és hangárokat találtak, csak sarat. Végtelen, ragadós, mindent elborító sarat, ami vendégmarasztalóként tapadt a csizmákra és a kerekekre. A bázis egy elhanyagolt nemesi birtok volt, göcsörtös öreg olajfákkal. A kifutópálya még építés alatt állt, döngölt föld és zúzott kő, csak a végein volt némi acélszőnyeg. A gépeknek szárnyvégtől szárnyvégig kellett sorakozniuk a sárban, mert nem voltak kiépített állóhelyek.
Egyetlen német gép végigszánthatott volna rajtuk gépágyúval, de szerencsére a Luftwaffe ekkor már ritkán merészkedett idáig. A földi személyzet, akik hajóval érkeztek Tarantóba és onnan teherautóval jöttek, már várták a repülőket. A viszontlátás öröme keveredett a kétségbeeséssel a körülmények láttán. Sátrakat vertek a sárban, és a földi srácok gyakran átadták a saját, már felállított sátraikat a holdfáradt pilótáknak. Ez volt a bajtársiasság első néma próbája a sárban, ami összekovácsolta a csapatot. Felépült a sátorváros. Gúla alakú, szabvány amerikai sátrak sorakoztak az olajfák alatt. A sár mélysége legendás volt. Robert Black szerint az egyik katona azzal viccelődött, hogy a társa csak bokáig süllyedt el, de fejjel lefelé. A sár nem csak kényelmetlenség volt, hanem ellenség. Lassította a munkát, tönkretette a felszerelést és demoralizálta az embereket. A hideg ellen a jenki kályhákkal védekeztek. 55 gallonos olajos hordókat vágtak ketté, és repülőbenzint csepegtettek bele részcsöveken egy külső tartályból. A módszer életveszélyes volt. Ha túl sok benzin folyt be, a kályha felrobbant és a sátor pillanatok alatt leégett. De a melegért bármit megkockáztattak a fagyos éjszakákon. A kémények hiánycikknek számítottak. A megoldás a mérnöki hadtest üzemanyagvezetéke volt, ami a pálya szélén futott. Éjszakánként a katonák kilópóztak és fűrésszel ellopták a csöveket, hogy kéményt csináljanak belőlük. A parancsnokság dühöngött, de a sátrak szép új kéményei füstöltek, és a katonák nem fagytak meg. A szükség törvényt bontott. A központot, a bevetési eligazító termet egy régi föld alatti borospincében rendezték be. A katonák gödörnek nevezték ezt a helyet. Mielőtt használni tudták volna, a legénységnek lapáttal kellett kihordania az évek óta ott rothadó állati trágyát. A falakon a bolhák még hónapokig támadtak, de ez lett a csoport agyközpontja. Itt döntöttek életről és halálról a térképek előtt. A falakon térképek, a padlón egyszerű fapadok sorakoztak. A félhomályos, dohos teremnek kísérteties hangulata volt. A falra írt feliratok figyelmeztettek, ne lépj az asztalokra, és ne dohányozz. De a feszült várakozásban a cigarettafüstöt mindig vágni lehetett. Itt tartották az istentiszteleteket is, és este itt vetítettek filmeket a fáradt legénységnek, hogy oldják a stresszt. A háború ridegsége mellett néha megjelent az emberség is. Amikor Lemford őrnagy, a 741. század parancsnoka megérkezett a területre, váratlan gesztus fogadta. A századnak dolgozó 10 olasz munkás vezetője egy hatalmas, friss virágcsokrot adott át a keménykötésű őrnagynak. A romok, a sár és a háborús pusztítás közepette ez a virágcsokor szürreális, mégis megható jele volt annak, hogy az élet és az emberség még nem tűnt el teljesen. Az étkezés kínszenvedés volt. Kezdetben nem volt étkezde. A szakácsok teherautó platójáról osztották a céfejadagot. A katonák a sárban állva vagy egy fatörzsön ülve ették meg a konzervet, gyakran jégesővel vagy porral fűszerezve. Az éter egyhangú volt, lázadtak a gyomrok. A löncshús és a kétszer sült vált a leggyűlöltebb szavakká a táborban. Aztán elkezdődött az étkezde építése, és ekkor szólalt meg a rádióban Exis Sally. A német propagandista női hang, aki név szerint üdvözölte az új egységeket, jelezve, hogy a német hírszerzés mindent tud. Látjuk, hogy halad az étkezde építése a 455-ösöknél San Giovanniban. Ígérjük, lebombázzuk, mielőtt még használni tudnátok, mondta a rádióban. A fenyegetés ellenére az étkezde elkészült. A szakácsok birtokba vették, és a németek bombái szerencsére elkerülték az épületet. De a tudat, hogy az ellenség mindent lát és mindent tud róluk, ott motoszkált a katonák fejében. Senki sem érezte magát biztonságban, még a saját bázisán sem. A propaganda elérte a célját. A félelem állandósult. A higiénia a középkort idézte. Víz alig volt. A katonák a saját acélsisakjukban melegítettek vizet a kályhán, abban mosakodtak és borotválkoztak. A borotválkozás kötelező volt, nem csak a fegyelem miatt.
A 7000 méteren használt oxigénmaszk csak a sima bőrre tapadt légmentesen. Egy borostás arc oxigénhiányt is halált jelenthetett odafent. A fürdés luxusnak számított. Hetente egyszer teherautóval vitték őket a 35 mérföldre lévő lebombázott Foggiába, ahol egy romos közfürdőben hideg víz várta őket. Clayton őrmester így emlékezett. A kád öreg volt és koszos, a víz éppen csak langyos. De az érzés, hogy egy hónap után lemoshatom a sarat, maga volt a mennyország. Ez volt a civilizáció maradéka. A tábori vécék, a latrinák kezdetben csak gödrök voltak a szabad ég alatt. De itt jött el dr. Schucknecht ideje. A 741. század orvosa még Amerikában, Langleyben megterveztetett egy speciális, előre gyártott latrina rendszert. Ezeket a budi elemeket felpakolták a hajókra, és mint kiemelt hadianyagot áthajóztatták az óceánon. Amikor a sárban tocsogó táborban összeszerelték a szúnyoghálós oldalú légkondicionált építményeket, azok a civilizáció csúcsát jelentették a katonák szemében. A doktor büszke volt. Tudta, hogy a vérhas és a járványok több katonát tehetnek harcképtelenné, mint a német légvédelem. A latrinák lettek a tábor közösségi életének központjai, ahol a legfrissebb pletykák cseréltek gazdát. A karbantartók voltak a névtelen hősök. Hangárok nem voltak. A szerelők a szabad ég alatt, hóban, esőben és szélben dolgoztak. Állványaik nem lévén üres lőszeres ládákra és olajos hordókra árva szerelték a motorokat. A kezük hozzáfagyott a fémhez, de a gépek reggelre mindig készen álltak. Ők tartották a gépeket a levegőben, anélkül, hogy valaha felszálltak volna velük. A helyi lakosság, az olaszok mély nyomorban éltek. A gyerekek rongyokban jártak a báziskerítések körül élelemért könyörögve. Az amerikaiak, bár maguk sem dúskáltak, megosztották velük a csokoládét, a rágógumit és a konzervet. A bambino és a signorina szavak hamar beépültek a katonai szlengbe. A háború itt találkozott a nyomorral, és a katonák megtanulták tisztelni a helyiek túlélési ösztönét. Esténként a sátrakban a kályhák fénye mellett íródtak a levelek haza. Kedves anya, minden rendben, az étel remek, hazudták a fiúk, miközben a kályha néha böffent egyet a benzintől, és a sátorlapot rázta a szél. A honvágy volt az állandótás. A rádióból szólt a Paper Doll és a BBC hírei, de mindenki gondolata otthon járt, az államokban. A kiképzés folytatódott. Formációrepülés újra és újra. A cél, szoros doboz alakzatban repülni, hogy a géppuskák tüze egymást fedezze. Aki lemarad, az halott, súlykolták a parancsnokok. A B-24-esek nehezen vezethetőek voltak szoros kötelékben, a pilóták izmai begörcsöltek a kormányzásban. De tudták, hogy ez a fegyelem az egyetlen esélyük a túlélésre a német vadászokkal szemben. A hírszerző tisztek elkezdték a felkészítést a célpontokról. Térképek, fotók kerültek elő a gyárakról és vasútvonalakról. A nevek idegenül csengtek. Regensburg, Steyr, Budapest, Ploesti. Akkor még csak pontok voltak a térképen, nem a halál szinonimái. A legénység próbálta megjegyezni a tájékozódási pontokat, a folyókat és a hegyeket. A 15. légierő parancsnoksága sürgette a bombázó bevetéseket. Az oroszok keleten nyomultak előre, nyugaton készülődött a partra szállás. A déli frontnak tehermentesítenie kellett a többieket. A 455-ösök tudták, hamarosan vége a gyakorlatozásnak. A bevetés szó egyre gyakrabban hangzott el a tiszti étkezdében és a sátrak között. A gépek személyzete babonás lett, kabalák, szerencsepénzek, fotók a műszerfalon. Mindenki kereste a módját, hogy kijátsza a statisztikát. A Lucky Seven és hasonló nevek jelentek meg a gépek orrán. Voltak, akik ugyanazt a sálat viselték minden repülésen, mások rituálékat végeztek felszállás előtt. A hit és a babona keveredett a technológiával. Február elejére a 455. bombázó csoport elérte a hadrafoghatóságot. A gépek feltöltve, a fegyverek belőve, a legénység készen állt. A sár még mindig térdig ért, de a morál magas volt. Ők voltak a csoport jelvényen is látható Vulgar Vultures, a közönséges keselyük, és készen álltak lecsapni. A várakozás feszültsége lassan cselekvéssé érett.
A parancsnokság épületében, a kastélyban Kuhl ezredes és a törzs kidolgozta az első bevetések terveit. A célpontok kiválasztása nem volt véletlenszerű, a frontvonal támogatása és a német utánpótlás elvágása volt az elsődleges. A térképeken piros vonalak jelezték az útvonalakat és fekete körök a célterületeket. A stratégia készen állt. A gödörben a falakon lévő nagy térképeken megjelentek az első vörös vonalak, az útvonalak. A navigátorok számoltak, üzemanyag, szél, távolság. A bombázó tisztek a célfotókat tanulmányozták nagyítóval, a rádiósok a kódokat magolták. A gépezet kezdett beindulni, mindenki tudta a dolgát. A profizmus kezdte átvenni a félelem helyét. A szerelők éjszakai műszakban dolgoztak. A motorok próbajáratása, a megnecsek zaja betöltötte a völgyet. A kék lángok, amik a kipufogókból csaptak ki, kísérteties fényt adtak a bázisnak a sötétben. A gépek éltek, lélegeztek, vártak. A szerelők simogatták a fémburkolatot, mintha lovakat nyugtatnának a vágta előtt. A legénységek eligazítása egyre komolyabbá vált. Már nem elméleti célpontokról beszéltek. A menekülési és túlélési tisztek kiosztották a selyentérképeket, a pénzt és az iránytűket. Ha lelőnek, tartsatok délnek, hangzott az utasítás. A fogságba esés és a menekülés lehetősége hirtelen nagyon is valóságossá vált. A fegyvermesterek elkezdték a bombák élesítését. A sárga testű 500 fontos rombolóbombákra felkerültek a gyújtószerkezetek és a szárnyak. A biztosítószegek még a helyükön voltak, de a halálos rakomány már ott lapult a gépek hasában. A bombaterek ajtajait bezárták, a gépek készen álltak a pusztításra. A csoport orvosa, dr. Schucknecht, a latrinák tervezője is készen állt. A kötözőhelyen felhalmozták a morfiumot, a vérplazmát és a kötszereket. Tudta, hogy a háború nem csak dicsőséget, hanem vért, égési sérüléseket és csonkolt végtagokat is hoz majd. A hordágyak sorban álltak a sátor előtt. A papok is munkába álltak. Az istentiszteletek látogatottsága megnőtt. A katonák, akik azelőtt káromkodtak és ittak, most csendben imádkoztak a sátrak mélyén vagy a gödörben. A rókajukban nincsenek ateisták, mondás igaznak bizonyult a bombázókban is. Mindenki a maga módján kereste a békét a vihar előtt. A pletykák terjedtek a táborban. Rómát fogjuk bombázni. Nem, Németországba megyünk. A latrina híradó működött. Mindenki tudott valamit, de senki semmit sem biztosan. A bizonytalanság volt a legrosszabb ellenség, ami ette az idegeket. A várakozás órái hosszabbnak tűntek, mint maguk a repülések. Az időjárás volt a legnagyobb ellenség. A februári esők és a köd gyakran a földhöz szegezték a gépeket. A tétlenség rosszabb volt, mint a repülés. A feszültség nőttön nőtt. A pilóták az eget kímlelték, várva a felszakadozást, ami a zöld jelzést jelentené. Minden felhő egy újabb nap haladékot, de egyben újabb nap várakozást is jelentett. A pilóták a sátrakban a hangárrepülést gyakorolták. Kézzel mutogatták el a manővereket, vitatkoztak a taktikán. Ha jön a vadász, fordulj rá, mondták, bár még sosem láttak német vadászt harci helyzetben. Az elméletet próbálták rögzíteni, mielőtt élesben vizsgáznának. A tapasztalatlan kezek a levegőben rajzolták a halálos íveket. A levelek otthonra egyre rövidebbek lettek. A cenzúra miatt nem írhatták meg, hol vannak, mit csinálnak. Csak annyit, valahol Olaszországban. A családok otthon a térképet nézték és aggódtak. A V-mail levelek voltak az egyetlen kapocs a békés világgal, amit maguk mögött hagytak. A földi személyzet és a légi személyzet közötti kötelék erősödött. A szerelő, a crew chief úgy ismerte a gépét, mint a tenyerét. Amikor a pilóta beszállt a próbarepülésre, a szerelő csak annyit mondott: vigyázz rá, hadnagy, és hozd haza a fiúkat. Ez a mondat többet jelentett minden parancsnál. A gépek nem csak fényből voltak, hanem a szerelők verítékéből is. 1944. február 11-ét írtunk. A San Giovanni bázisra rátelepedett a nyírkos olasz tél. A sátrakban a kályhák mellett a legénység még a szokásos dolgaival foglalkozott. Levelet írtak, kártyáztak, vagy a sáros csizmájukat tisztogatták.
De a parancsnoki épületben, amit csak kastélynak hívtak, hirtelen megváltozott a hangulat. A távírászok telexgépei kattogni kezdtek, és befutott a 15. légihadsereg központjából az üzenet, amire hónapok óta készültek. Ez volt a Field Order, a hivatalos hadműveleti parancs. A tisztek a térképek fölé hajoltak, és piros ceruzával megrajzolták az útvonalat. A várakozásnak vége szakadt. A parancs értelmében a célpont nem egy távoli német iparváros volt, hanem a frontvonal. A szövetséges partra szálló csapatok Anziónál és Campo Leonénál beszorultak, a németek ellentámadása azzal fenyegetett, hogy a tengerbe szorítják őket. A légierő feladata az volt, hogy ezt megakadályozza. Ez nem stratégiai bombázás volt, hanem közvetlen életmentés. A parancsnokság kiválasztotta azokat a legénységeket, akik elsőként vihetik tűzbe a csoport zászlaját. Az írnokok azonnal gépelni kezdték a népsorokat, az úgynevezett loading listet. Ezeken a papírokon dőlt el, hogy ki kivel repül és melyik gépbe száll be. A nevek mostantól harcba induló katonák neveivé váltak. Kint a sötétben a szerelők és fegyvermesterek már megkapták az utasítást. A motorokat előkészítették, a bombaterekbe pedig ezúttal nem gyakorló terhet, hanem éles, 500 fontos romboló bombákat emeltek be. A gépek fekete sziluettjei némán sorakoztak a sárban, mint ugrásra kész ragadozók. A hideg szél süvített a szárnyak alatt, mintha a természet is érezte volna a közelgő vihart. A sátrakban eloltották a lámpákat, de azon az éjszakán kevesen aludtak nyugodtan. A csendet csak az őrök léptei és a távoli kutyaugatás törte meg. Mindenki a saját gondolataiba merült, a családra, a barátokra, és arra, hogy vajon visszatérnek-e. A félelem és az izgalom keveréke ott vibrált a levegőben. Mindenki tudta, hogy a holnapi nap más lesz, mint a többi. Amikor felkel a nap, a 455. bombázócsoport elindul, hogy találkozzon a végzetével. A gyakorlatok ideje lejárt. A következő nap felkelte már a háború hajnala lesz. A keselyük készen álltak a repülésre. A parancsnoki épületben, a kastélyban még égett a villany. Kuhl ezredes és Kiefer őrnagy az utolsó részleteket egyeztették. A célpont Campo Leone. A feladat taktikai bombázás. Nem gyárakat, hanem élő erőt kell pusztítani. A térképen a frontvonal kanyargós kék és piros vonalai között kellett megtalálniuk az ellenséget. A felelősség súlya óriási volt. Ha tévesztenek, a saját bajtársaikat bombázzák. A századok irodáiban az írnokok befejezték a loading list gépelését. A papírok kikerültek a hirdetőtáblákra. A katonák zseblámpával világították meg a neveket. Te repülsz, te maradsz. A sorsolás véget ért. Akik a listán voltak, visszamentek a sátraikba, hogy megírják az esetleges utolsó levelet. Akik nem, azok megkönnyebbülten, de bűntudattal feküdtek le. A gödörben a hírszerző tisztek előkészítették a vetítőket és a célfotókat a hajnali eligazításhoz. A falakra új térképek kerültek. A dohos levegőben még érződött a tegnapi cigarettafüst, de most más szaga volt a helységnek. A feszültség szaga. Holnap reggel itt fogják elmondani a legénységnek, hová mennek. Kint a harctendeken, a gépek állóhelyein a fegyvermesterek befejezték a bombák élesítését. A biztosítószegek a helyükön voltak, a Remove Before Flight feliratú vörös szalagok lengedeztek a szélben. A bombaterek ajtajait bezárták, a gépek hasában ott lapult a halálos rakomány, készen arra, hogy másnap reggel aláhújjon. A tábor elcsendesedett, csak az őrök léptei hallatszottak a sárban. A sátrakban a kályhák fénye lassan kialudt. A gondolatok otthon jártak, Amerikában, a békében. De a tudat, hogy néhány óra múlva éles bevetésre indulnak, ébren tartotta a férfiakat. A félelem, amit senki nem vallott be, ott volt minden lélegzetvételben. A horizonton lassan derengeni kezdett a februári hajnal. A 455. bombázócsoport első háborús napja elkezdődött. A motorok hamarosan felbőgnek, és a keselyük a magasba emelkednek, hogy beteljesítsék küldetésüket. A kiképzés véget ért. Ez már a valóság. Ez már a háború.